Nyom egy kicsit, én tudom, de az közben azt érzéstelenet is. Nyom is, meg érzéstelenedik. És hamarosan mindjárt meg lesz. Csak ennek oda kell menni, annak a víznek az egy kicsit nyoma, hogy az megy oda. Évi, nincsen több izénk? Évike! Kezdődik is. Addig ez pont elérzéstelenedik tökéletesen. Nagyon nyom? Még nem. És így ne nyírja nekem a körmöt, mert azért nől be. A körmöt úgy kell nyírni, hogy kifelé nőjön ottan, nem oda a széleket ott benőlni. Az muszáj, mert máskülönben akkor aztán alá nő. Igen. Első felén van csak, igen? Csak ott van. Nyugodt legyen, nem csinálunk semmi olyat. Ne legyen megijedve. Nem érez semmit. Nem. Na itt alá is nőtt már egy olyan darab, és azért szúrtkasz, itt van látsa, egy ilyen darab, mikor azt az ki, itt van ez a darab, ez így alá nőtt. Azon át? Na igen, az miatt nem szabad izélni. Évike? Évike, ezért kérem, jodozsírt. Engedd el, hogy akarod őket, én nem fogok itt, mert mindenki be akar jönni. De sokan vannak ott a röggennyel, akik ma röggennyel. Hát akarhat bejönni, hát ez az ő dolguk, hogy akarnak bejönni. Ja, hát van egy bizonyos sorban. Bejönnek, én meg kimenek. Nem, sorban, és úgy. Egyenként semmitől. Az angol az jött át egyik. Máshol is kell várni.